Tanulmányozzák az ülésövekben található biztonsági tájékoztatót, amely bemutatja a fedélzet biztonsági berendezéseit. Például miért nem tudom, hogy elég benzin, tudod? És fent, hogy a benzinek a legjobb egyre lesz el, megvárja, amíg egy hajóhoz neki benzin, és akkor jön a rászépen. Nem? Ez az a Megettél? Akkor, hogy nagy a tengeren szálljunk le? Nem fogok. Miért? Mert nagyon sok benzin. Nagyon sok. Tudod, hogy fogják a benzint, amit elkezdnek adni? Kerozin. Nagyon. Igen, sok kerozin. Nem kell aggódni? Voltam izvedesse reggelet a telefonát. De óváltál se?
Nagy János repülőtér történetesen nem érzem. Nevében köszönöm, hogy ma utazásokat Mediter Légitársaságot választották. Reméljük kellemesen feltudjuk és hamarosan szolgáltatjuk Önöket. Érezzék jól magukat, mondjuk